Sziasztok, Creeper fan vagyok, és most a barátom küldött egy játékot, ez a The World's Hardest Game. És hát gondolom a nevéből már valaki, a szemfülesek megnézték, hogy ugye a világ legnehezebb játéka. Ebből nagyon sok van, de egyet küldött barátom, hogy erről készítsek egy videót. És hát itt is van. Hát a nevéből ítélve nem lesz szerintem valami nagyon könnyű, de megnézem. Jó, play game. Ó, most mivel vagyok én? Piros kis valamivel. Oké. Most itt gondolom, hogy ide kéne átmenni. Akkor megpróbálunk valahogyan. Aha. Ez így rohadt nehéz lesz. Na jó, nem szórakozok. Itt is vagyok. Remélem nem lesz hangos amúgy a játék. És remélem, hogy én sem leszek annyira hangos. Na. Jó. Fú, ez elég kemény játék. Én nem értek az ilyen játékokhoz. Anyád! Pedig ma ott voltam a célnál. No! Istenem. Ez nem igaz. Ember! Ez mi? Nem már! Ez az! Jó. Oké, gondolom így kéne, aztán pont ott fel kéne menni, vagy ez csak egy olyan kis capture point, vagy mi szar. Aha, oda ezt fel kellett venni. Oké. Jó. Oké. Lol. Ez mi volt? Jó. Majd annál indulunk. Nem tudtam elkapni. Ennél biztos is, hogy be fog szarni. Oké. Akkor ide ebbe a szürkébe. Ide. És mondom, ez meg itt. Most még nem capture point. Vagy valami biztos. Remek. Júj, jobban följebb kéne jönni. Wow. Oké, most viszont ide. Ide. Shit. Ez mi kis szarság már? Jó játék. Csak ha nem kapsz rajta idegbajt természetesen. Mert ezt higgyétek, hogy én nem 25-ször csinálom ugyanarra azt a pályát, már szétverek mindent. Igen, majd amúgy lesz webkamerás videó is. Ha valaki kérdezné! Anyád. És ezzel a játékkal is fogok webkamerás videót készíteni. Jó, majd megnézhetitek. Egészen nyugodtan. Ide is át lehet jönni.
És akkor most meg kéne próbálni ide átjönni, tökéletes. És akkor most azt hiszem, hogy így. A jó rohadt anyád, azt a rohadt. Mi ez? Na. Oké, és most ide át. Jó. Ide át, oké. És most megpróbálok ide átgyörni. Azaz. Gyorsan ide. Meghalok. Oké. Innen viszont fel a capture pointig. Capture point. Yes. Hopp. Ide. Ne laggolj be, ide. Mi ez a lag? Azért. Nagy mellettet is laggal vegyek. Ide. De remélem a zene nem lesz hangos. Ezért lejjebb is veszem. Gyorsan lejjebb veszem. Bocsi. Így. Itt is vagyok. Na igen, amúgy láttatok belőle valamit, de mindegy. Ne törődjünk vele. Oké. Jó, és most eszem, hogy ez az anyád! Ez mi már? Vagy ma majdnem a célnál voltam. Hopp. Azt hittem, hogy ez a trükk sikerül. Anyád! Tűzek a fonyalol. Aha. Akkor itt azt hiszem, hogy... Anyácid! Így, bocsánat, hogyha hallottatok valamit. Így. De mi? Hát bent voltam abba a szarba. Anyád. Na, jó. Jó. Itt be kéne, így középen vagyunk. Most... Oké. Egyel előrébb. Oké. Hogy belementem! És most keresztbe! Hoppá! Jaj! Meg kellett volna állni. Hoppá! Hopp! Tökéletes. Anya! Ez az! Na ne! Lol, ez mi már? Az istenit! Jó. Oké. Szerintem ez a videó ennyi lesz volna, mert innen már nem hiszem, hogy tovább jutnék. Hát a 6. pályáig eljutottam, mert felépett barátom és szerintem mindjárt hívni fog. És hát szerintem ez a videó ennyi lett volna.
remélem tetszett a videó, majd lehet, hogy még lesz ilyen több. Megpróbálok 6. pályáig mondjuk 10 halállal elmenni, vagyis hát idáig. Még egy próbát azért teszek ezen kívül. Oké. Tehát akkor sziasztok! És persze iratkozzatok fel rám, és lájkoljatok.